A turizmus fejlesztésével kapcsolatosan, hogy éttermünk van, és a borászatnak hiányzott egy ilyen borkóstoló terem, hogy nagyobb csoportokat is tudjunk fogadni, ezért bővítettük ezzel a teremmel a turizmus és a csoportok véget. 50 személy befogadására képes, és borkóstolásra lett tervezve, bemutatjuk a borpincét, és ezen belül kóstolunk borokat, most lehet háromfajta, lehet többfajta bort, lehet kísérővel, különféle kanapékkal, ami különféle borokhoz, különféle kanapékat látunk elő, amik illenek a borokhoz. Vannak fehér boraink, rozé és vörös borok. Mindig jobban fejlődik most a borkultúra, mert nálunk sajnos elhaló félbe volt ez a bor kultúra, jobban rátértek inkább a sörre, és sört fogyasztottak az emberek, és most, hogy több és több szöllőt ültetnek, kifejlődőben van ez a bor kultúra is, és gondolom én, hogy föl tudunk zárkozni, ugyanúgy, mint Magyarország, hogy rengeteg szőlő van, és nagyon, ott nagyon nagy kultúrája van a bornak. Remélem, hogy itt is visszaszoknak az emberek a bor fogyasztására. Prosperitatinak volt egy pályázata, amit megpályáztunk a borászat fejlesztésével kapcsolatban, megkaptuk a támogatásra, és úgy döntöttük, hogy fejlesztjük a borászatot, és akkor ezzel borkóstoló teremmel fejlesztettük tovább segítséggel.